Sziasztok, köszöntelek benneteket a Fényútjaink beszélgetés sorozatom következő epizódjában. Ez a beszélgetésünk második része Kövér Imrével, aki az Imonkova Nanduális Szellemi Iskola alapítója. Az előző videóban az intuícióról és az intuíció pótlékairól, és még jó néhány érdekes témáról beszélgettünk, és ebben a videóban azzal kezdjük, hogy hogyan lehet összekapcsolódni a bennünk lévő intuícióval, illetve hogyan néz ez ki a gyakorlatban. Bele is vághatunk, Imi. Sziasztok! Ha nagyon leegyszerűsítem a témát, én egy olyan tradícióból jövök, ahol a tudatfejlődés fontos, annak állomásai, különböző állomásoknak a lehetőségei, csapdái, mire érdemes figyelni, hogyan változik az észlelés, stb. Stb. Tehát ha nagyon leegyszerűsítem a témát, hogy hogyan válhatunk intuitívabbakká, akkor egyszerűen azt mondom, hogy hassunk úgymond a tudatfejlődésünkre minél inkább, és ahogy fejlődik a tudat, egyszerűen azt szeretnénk, hanem intuitívabbakká válunk, az értelem tudat szintje fölött pedig egyre inkább fel fogja váltani a gondolkodást az intuíció. Én azt szoktam nagyon egyszerűen javasolni, hogy kapcsolódjatok olyan tanítókkal, tanításokkal, akikhez vonzódtok, akikben tudtok hinni, tudtok benne bízni, és azt vélitek róluk igaznak, hogy végigjárták az emberi utat, vagy ha nem is végig, de nagyon magas szintekre lépdestek, és ez csak a javaslatomnak az első fele, tehát ez még önmagában egyébként kevés, azzal szoktam kiegészíteni, hogy azzal a szándékkal kapcsolódjatok ezekhez a tanításokhoz, hogy gyakorlással megtapasztaljátok a tanításaik igazságát. Egyes tanítások igazságát megtapasztalni 1 perc lesz, más tanítások igazságának megtapasztalásához szükség lesz egy hónap gyakorlásra, és természetesen vannak olyan tanítások is, amikhez 50 év gyakorlás vezethet, tehát a másik embernek egy másodperc, de a többséget tekintve évek, évtizedek szoktak eltelni. És a gyakorlásnak az a másik hozadéka, amit nagyon releváns itt a beszélgetésünkben, hogy a gyakorlás által nem csak felfedezed a tanítások igazságát magadban, ahogy a Buddha is javasolta, tanításaira vonatkozóan, hanem az intuíciód is fejlődik, és egyre inkább érzékeled, hogy mely tanítókkal van dolgod. Van, hogy azokkal lesz dolgod, akik a legtisztábbak, és olyan szakaszok is lehetnek, amikor nem a legtisztább tanítókkal lesz dolgod, de velük lesz dolgod, mert a utadat, életfeladatodat tekintve ott kapod meg azt, amire szükséged van, és hogy ne fogalmazzak úgy, hogy valami külsőtől, de a külső körülmény megjelenésével magadban megtalálod azokat a dolgokat, amire éppen szükséged van. Én konkrétan erre a folyamatra kidolgoztam egy programot, ha kiveszem belőle a személyt, akkor Imrén keresztül megnyilvánult egy ilyen programnak a kidolgozása, amiben tettem eddig 4 évet az életemből, gyakorlást pedig kb. 15 évet, és lényegében abban segít, hogy akár egy relatíve kezdő önismerettel érintkező egyén, akár egy nagyon haladó, például egy 71 éves buddhista szerzetes, mindketten tudjanak úgy kapcsolódni a programhoz, hogy az végigvezesse őket olyan folyamatokon, gyakorlatokon és támogató elméletekkel, hogy nagyon leegyszerűsítve fejlődjön a tudatuk, és ezáltal meg tudjanak oldani bármilyen problémát, amit éppen tapasztalnak. Van, aki rossz indulatú daganatot hoz a programba, van, aki egy mezei szorongást, van, aki párkapcsolati problémát, és bármilyen emberi problémának a megoldásának az eszköze lehet ez a program, méghozzá azért, mert maga a tudatfejlődés során nő a valószínűsége, hogy akár mindenféle módszer nélkül is megoldódjanak a addig problémának címkézett helyzetek. Emellett pedig a program önátadásra tanít, ami azt jelenti, hogy a 9 moduljából a 7., 8., 9. már önátadással dolgozik, amit azért is nagyon szeretek, mert egyrészt tradíciófüggetlen, tehát nem Hawkinsi, nem buddhai,
nem akármilyen, szinte minden nagy tradícióban helyet foglal az önátadás, angolul surrender, szinte minden tradícióban így is utalnak rá, tehát így nevezik, és nem csak, hogy tradíció független az önátadás, de bármilyen és mindenféle probléma megoldására alkalmas, emellett pedig, ha valaki úgy éli meg, hogy neki most éppen nem igazán van problémája, szoktak lenni ilyen jelentkezőim is, ők hisznek abban, hogy van valami fényesebb állapot annál, mint amit éppen megélnek, még akkor is, ha az már egészen fényes, őket abban támogatja, hogy önátadáson keresztül tovább növekedjen a tudatszintjük, tisztuljon a tapasztalásuk, és nem utolsó sorban váljanak egyre intuitívabbakká. Utolsó dolog a programmal kapcsolatban, amit úgy hívnak egyébként, hogy MAP, térkép az élethez, hogy ez egy 18 hetes program, tehát egy egészen vaskos, elvonulásszerű történet, viszont az a forradalmi újítása, hogy úgy kaptok egy elvonulás élményt, tehát egy relatíve rövid idő alatt nagyon transformatív élményt, hogy nem változtatjátok meg a fizikai helyeteket, például egy elvonuló helyre, hanem szándékosan maradtok a hétköznapi életetekben, jártok a munkahelyre, találkoztok a családdal, barátokkal, viszont a napi 6-7 feladat nagyon erősen fog arra hatni, hogy rálássatok azokra a részeitekre, amik még korlátozóak, akadályozóak, utalhatok rájuk úgy is, hogy korlátozó hitrendszerek, és utalhatok rájuk úgy is, hogy elfolytott érzelmek, vagy már tudatos érzelmek, amiket nem tudtok kezelni. És Uh-huh. azért nagyon izgalmas a MAP, mert a világi ember nem tud 18 hétre elvonulni, tehát legtöbben már attól megijednek, hogy úristen 18 hetet gyakorolni, hát én nem járok ott, biztos, hogy nem. Ha tegyük fel, nem ijed meg, akkor rájön, hogy 18 hét szabadság, hát annyi nincs is, de ha lenne se erre szánnám, és akkor maradnak egy néhányan, akik még ott állnak, hogy akkor jöhet ez a 18 hetes elvonulás, ők pedig ráébrednek arra, hogy aha, 18 hét, tehát akkor szállás, étkezés, programok tartása, ez egy olyan összegű történet, amit ők nem engedhetnek meg. Tehát ez a mapnek a, én úgy szoktam mondani, hogy forradalmi újítása, hogy a világi emberek, a világi gyakorlók meg tudják tenni, hogy elvonuljanak 18 hétre, vagy legalábbis azt az intenzitást megéljék a hétköznapi életükbe. És ha megnézem Uh-huh. a visszajelzéseket, akkor 2-3 év terápiával is fel tud érni a program, ha valaki igazán beleteszi magát, tehát gyógyult már pánikbetegség ennyi idő alatt, mindenféle nyavaja szűnt már meg, vagy oldódott fel annyira, hogy már nem volt problematikus, és ha megnézem, hogy 2-3 év, vagy 18 hét, ha megnézem, hogy átlagáron az a 2 év terápia 2 millió forint, ahelyett pedig 200 x ezer forint a 18 hét, tehát akármely számokat nézem, azt látom, hogy nem tudok ennél jobb választást, természetesen én elfogult vagyok, de még nem találkoztam se a magyar, se a külföldi piacon olyan megoldással, ami ennyi idő alatt ekkora összegért szolgáltatna egy ilyen minőségi változást, akár egy nagyon szenvedő ember életében, akár egy buddhista szerzetes életében. Hát ezért nagyon jó, hogy annyian vagyunk, akik úgymond megosztjuk azt, ami rajtunk keresztül áramlik, mert szerintem mindig itt jön be, amit mondtál, hogy az egyik legfontosabb a rezonancia, hogy kitől tudjuk befogadni, és ezért olyan fontos szerintem az egyén része is, hogy rajtunk keresztül az isteni hogy nyilvánul meg, és ahhoz ki hogyan tud kapcsolódni. Ez az izgalmas része. De ami engem egyébként személy szerint még tökre érdekel, hogy született meg ennek az ötlete? Mi volt az a folyamat? Mert mondtad, hogy 4 év van benne, de gondolom, hogy előtte is már így főtt a leves egy darabig. Ha nagyon visszamegyek az időbe, akkor volt egy olyan életszakaszom, ahol különböző munkahelyeim voltak a műszaki diplomámmal kapcsolatosak nagyrészt, és azt éltem meg a munkahelyeken, hogy így
kevés volt már az a motiváció, hogy jó a társaság, kapok fix havi fizetést, és egyre inkább kezdtem azt érzékelni, hogy ez nekem kevés, és nem szeretném várni, hogy jöjjön a hétvége, aztán vasárnap meg jön a hétfő. És ahogy ezt egyre halmozottabban érzékeltem, az első haditervem az volt, hogy én meg fogom szeretni a munkám, hiszen eh, ennek a gyakorlásnak a híve vagyok, mindenféle módszerrel, elmélettel és különböző tradíciókból, pszichológia és spiritualitás is. És akkor elindultam ezen az úton, hogy én megszerettem a munkám, és azt vettem észre, hogy nem igazán akart ez a munka megszeretődni, akármennyivel többet meditáltam, imádkoztam, stb. És jött az, Mm. hogy jó, akkor hozzak létre valamit, vagy legyek vállalkozó, de miben vállalkozzak. És akkor kellett ehhez úgymond időben leképeződő mindenféle folyamat ahhoz, hogy eljussak oda, hogy azt érdemes vállalkoznom, aminek szenteltem az eddigi életemnek a utóbbi x évét, és akkor jártam körülbelül 10 év gyakorlásnál, olyan szakaszokkal is, amikor letettem a munkát, és csak erre fókuszáltam, és Mhm. aztán adta magát, hogy hát akkor nekem valamiféle segítő szakmabelinek érdemes lennem, és igazából csak a papír miatt végeztem el egy mindfulness oktatóit, ne legyen az, hogy egy mérnök ember miért kezd itt olyan dolgokról tanítani, amire nincsen képesítése. És akkor lényegében mindfulness oktató lettem, és ahogy egy barátom fogalmazott akkor, Imre végezd el, aztán majd csinálsz Imre Fullness-t, és valóban így történt, hogy a mindfulness-t elvégezve azt vettem észre, hogy ez egy nagyon jól működő módszercsomag és keretrendszer, leginkább azoknak, akik az útnak valahol az elején járnak, és egyszerűen jött a hívás, hogy ennél csak többet tudok kidolgozni azáltal, hogy áttalakítom, hozzáadok, elveszek, és lényegében tényleg kialakult egy olyan rendszer, ami ezt tud kapcsolni nem csak a kezdő, de a nagyon haladó is, és relatíve rövid idő alatt én azt tapasztalom, hogy sokkal mélyebb változást tud generálni, mint a klasszikus mindfulness programok. És hogy félre ne értsétek, mindfulness oktatóként meghajolok a mindfulness előtt, tehát nagyon erőteljes iskolák képviselik ezt, viszont az elkötelezett non-dualitás és zen buddhizmus tradíciók után, majd a holisztikus terápia után azt láttam, hogy nekem mindfulness-t oktatni nem csak, hogy unalmas, de ennél össze lehet rakni valami teljesebbet, és ez igazából 4 év Mhm. alatt történt meg, csoportról csoportra, néhány száz változtatáson keresztül, mert folyamatosan finomítottam, egyszerűsítettem, rövidítettem, újabb aspektust hoztam be, és csiszoltam mind a megérzéseim alapján, mind a visszajelzések alapján. Tehát valahogy így nézett ki ez a folyamat. És nagyon fontos, hogy ez nem csak egy olyan szolgáltatás, ami a misszióm, hogy hozzájáruljon az emberiség tudatfejlődéséhez, tehát ezáltal a jól létének fokozódásához, de ez engem is nagyon-nagyon támogat, hiszen én az alapján oktatok, hogy tanítsd a szeretetet, és szeretetteljessé válsz, tanítsd a non-duális békét, és a non-duális béke nagyobb valószínűséggel fog beköszönteni az életedbe, tehát ez is a szándékom a tanításban, és azt látom, hogy a program lényegében kirajzolja Imre útját, Imre gyakorol a teljesen átadásba vezető úton, és létrejött rajta keresztül egy olyan program, amit átad egyre pontosabban, egyre finomabban, hogy valóban megéljék ezt a résztvevők, és a résztvevőkön túl Imre is. Mhm. Úgyhogy lényegében kidolgozott egy program, ami hiszem, hogy a hátralévő életemben oda fog vezetni, ahova törekszek, vagy amilyen szándékkal gyakorlok. Tehát ez nekem egy nagyon erős mankó, mind a program, mind pedig az oktatása. Az Mhm. utamon, hogy az akadályok oldódjanak a szeretet elől. Ó, ez milyen szép. Maga a folyamat is, meg az, hogy a program, ahogy újra meg újra vezetjük, te a sajátodat, én meg ugye azt, amit fordítottam, mert nálam is ez most kezdődött el, hogy azután, hogy a könyvek le vannak fordítva, ezt hogy lehet közösségi élményé alakítani.
és ahogy újra meg újra átmegyünk rajta, tényleg elképesztő, hogy mindig újabb meg újabb rétegeit tárja fel, ez annyira szép szerintem. Öm, hát nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, meg megosztottad magad. Egyébként nekem ezek a beszélgetések, úgy, ahogy mondod, hogy a programod, ahogy te is benne vagy a folyamatban, folytatja ezt a megtisztulást benned. Én is ezt érzem magukkal a beszélgetésekkel is, mert um, tudod azt, hogy mondjuk eljössz ide és beszélsz a saját programodról, felhozhatná azt, hogy mondjuk verseny van, vagy ilyesmi, hogy tehát nekem ez abszolút így megjelentek ilyen dolgok, hogy amikor jött ez az inspiráció, hogy hívjak meg másokat, hogy hát hogy jön ez ide, hogy másokat promotálok a saját platformomon, és látom, hogy pont ez az egyik része, hogy valójában nincsen verseny, pont azért, mert non-dualitás van. Tehát ez is egy téves észlelés, és ennek a kimosása megér néhány misét. Úgyhogy Mhm. ezért köszönöm, hogy ennek te is a részese vagy, és hogy ha bárki, akit te támogatni tudsz az útján, ezen keresztül megtalál téged, az biztosan áldás lesz számomra is. Úgyhogy így legyen. Remélem, hogy te is sok örömödet leled majd benne, illetve eljut azokhoz, akár ezen a beszélgetésen keresztül, akár a saját további promóciós tevékenységeden keresztül. Köszönöm a lehetőséget. Én még annyit fűzök hozzá, hogy jelenleg konzultációk során beszélgetünk arról, hogy mi az a program, mit adhat, és megkérdezem a leendő résztvevőt, hogy milyen témákat hozna, ezt a kettőt összekötjük, és ezek körülbelül 30 perces, ingyenes online konzultációk, tehát ha valakit érdekel, hogy hogyan tudom támogatni, akkor az a kérésem, hogy keressen meg bármely elérhetőségemen, www.imonkova.hu, a honlapom, de vagyok Instagramon is, meg Facebookon is, és egyeztessünk egy időpontot egy konzultációra, aztán elmondok mindent, ami fontos. Kérdezhettek bármiről, és a végén nincs jelentkezési kötelezettség, tehát ha úgy érzitek, hogy nem, vagy nem most, az is teljesen rendben van. Mm. Köszönöm, hogy itt voltál, és akkor keressétek Imit bizalommal, hogyha megszólított ez a program, öm, hogyha együtt rezonál veletek, az elkötelezett non-dualitás. Ezt a kifejezést egyébként eddig még én sem hallottam, szóval nagyon tetszik így. Mert ott van benne ugye a szív, a, nekem az elkötelezett szóban valahogy jobban benne van a szív. És Ha úgyhogy megnézzük tök a jó. programomat, akkor inkább az elme útja felé húz, de a szív útját is beöleli, és igazából többfelé is lehet és érdemes kategorizálni az utakat. Tehát ha megnézem a mapet, akkor van benne elme útja, van benne tett útja, mint szolgálat, van benne szív útja, és amikor így struktúrálják az utakat, mit lehet még behozni, van benne odaadás útja is, tehát egy egészen integratív szemlélettel létrejött program a 35 gyakorlatából, például 6 meditációs technika, és az egész program arról szól, hogy hogyan oldódnak a szeretet útjában álló akadályok, tehát az ív útja, de közben egy végtelen erőhöz folyamodunk, egyfajta odaadással, és közben a tetteink szándéka is változik, egyre inkább szolgálattá alakulhat az élet, tehát így lényegében minden nagy utat magába foglal a map. Mhm. Akkor az elérhetőségeidet majd belinkelem a videó alá, és hát sok örömet és sikert kívánok a programhoz, meg az utathoz is, meg az utazásaidhoz is. Ugye esett szó róla, hogy hamarosan útra kelsz, és akkor köszönöm nektek pedig a figyelmet, és
remélem, hogy találtatok benne lelki táplálékot. A következő videóig szép napokat kívánok! Köszönöm a Sziasztok! lehetőséget. Sziasztok!